Pilinszky János. Azt hiszem. Azt hiszem, hogy szeretlek. Lehunyt szemmel sírok azon, hogy élsz. De láthatod, az Istenek, a por, meg az idő, mégis oly sok buckákat emel közét közém, hogy olykor elfog a szeretet téruszonya és kicsinyes aggodalma. Ilyenkor ágyba bújva félek, mint a természet éjfél idején. Hangtalanul és jelzés nélkül. Azután újra hiszem, hogy összetartozunk, hogy kezemet kezedbe teszem.